Az IM Film Kft. Az kb. 30 évvel ezelőtt jött létre, mint szervizcég, holland és francia, német partnerekkel kezdtük el a produkciós munkánkat. Sikerült ez alatt az idő alatt megtanulni, hogy kell igazi szervizmunkát végezni megrendelők felé. Én előtte a Magyar Filmgyártóvállalatnál dolgoztam, mint gyártásvezető. Körülbelül 80 magyar játékfilmet készítettem nagyon ismert rendezőkkel, Mészáros Márta, Barcsó Péter, és még sorolhatnám. És amikor elindult a magánszféra, akkor hoztuk létre az IM Filmet. Később a terveinkbe került, hogy ne csak szervizmunkát végezzünk, tehát ne csak megrendelésre végezzünk és készítsünk filmeket, hanem önálló saját elképzeléseinket is meg tudjuk valósítani, és tudjunk pályázni olyan tervekkel, amiknek mi tudunk lenni az előhozói, és az elejétől a végéig le tudjuk követni az életét a produkciónak. Ez ugye onnantól kezdve, hogy megszületik egy forgatókönyv egészen odáig, hogy értékesítésre kerül. Mi az interneten olvastunk először a Demján Sándor tőkeprogramról, amikor elkezdtünk utána járni, hogy valójában mit akar, és milyen célokat lehet vele elérni, és ez pont beleillett abba a képbe, amit mi elhatároztunk, hogy önálló produkciókat tudjunk létrehozni, és lehetőséget adjon a Demján tőkeprogram arra, hogy saját általunk előhívott produkcióknak a jogait meg tudjuk vásárolni, és ezeket a jogokkal, amiket megvásároltunk, illetve már a mieink, pályázni tudjunk, és részt tudjunk venni az igazi filmgyártási területen, kreatív munkától kezdve az értékesítésen keresztül teljesen át tudjuk ívelni egy filmnek az elkészítését. A Demján tőkeprogram az 6 év laufot biztosít egy cég számára, ami azt jelenti, hogy valóban van időd és lehetőséged arra, hogy fölépítsd az alatt azokat a produkciókat, amiket úgy gondolnál, hogy érdemlegesek filmkészítésre, valamint segít abban, tehát egy picit mentorálja is a pályázókat, tehát hogyha segítségre van, építkezésre van szükségünk ahhoz, hogy a cég fejlődni tudjon, ahhoz szintén ad lehetőséget a Demján programnak a munkatársai, ami szintén azt gondoltuk, hogy egy nagyon fontos lépés számunkra. Azért választottuk a banki hitel helyett a tőke alapprogramnak a lehetőségét, mert nem az a nyomasztó érzésünk van, mint egy banki hitelnél, hogy folyamatosról hónapról hónapra egy visszafizetési kötelezettségünk van, hanem tudunk azzal foglalkozni, hogy hosszú távon hogy tudjuk a számunkra adott hitelt felhasználni és befektetni különböző eszközökbe, és építkezés cégépítésébe. A mi esetünk példa arra, hogy a Demján tőkeprogram befektetés a kultúrába. Úgy gondolom, hogy minden filmes cégnek, aki egyel tovább szeretne lépni és önálló projekteket szeretne létrehozni, a Demján tőkeprogramot csak javasolni tudom nekik.